leszakadt a teteje, ha leszakadt, ki lesz lélem, sárga lábú, cineget, hess le róla, cineget, leszakadt a teteje. Most gyorsabban, figyeljetek! Figyelj! Verseny! Semmi. Helyes, jön, gyerekek. Nem ügyélek sokat, de azt hiszem bettem. Lehet akkor koncentrálj, mert nehéz lesz. Egy, nulla, mínusz egy, mínusz kettő, mínusz három, mínusz négy. Száz. Házam teteje, elszállott a cineget, hess le róla, cineget, leszakadt a teteje, ha leszakadt, mi lesz lélem, sárga lábú, cineget, hess le róla, cineget, leszakadt a teteje. Még gyorsabb lesz. Elszállott a cineget, hess le róla, cineget, leszakadt a teteje. Anyát szeret, mindjárt jön anya! Sárga lábú, cineget, hess le róla, cineget, leszakadt a teteje. Figyelj, még gyorsabb! Figyelj! Na! Egy, két, há, és... Ez valami magány influenza? Valaki nem nem is esik az eső. Nem is rám, de esik rám.